Én ma biztos, hogy nem fog dolgozni. Mi van? Ha nem akarsz, akkor miért nem jelentették beteget a rakásszal? Nem tudom. Tehát még hülye is vagy, és miért nincs kedved dolgozni, mondjad el? Mert nagyon beteg vagyok. Meg mi az, hogy én főzök? Anyám főzött egész életem, előbb már most én főzzek. A vendégek is gecik. Várjál. Akkor miért az lett a szakmád, idióta? Honnan a faszomból tudja, bazeg? Anyám erőltette. Mit anyád, bazd meg? 6 éve itt dolgozol nálam, most esik le, hogy ez egy szar? Te szerencsétlen! És áruld már el, most mi a terved a jövőre nézve, hülye gyerek? Te alsó hangon is egy klinikai kurva vagy! És ezt még lehet fokozni, ripac vagy, fig vagy, mik a szinonimája a kurvának? Prostituált. Az anyád! Elegem van abból, hogy a vendégek csak kérnek, aztán csak kiszarják a kajámat. 5 perc alatt. Mi van? Most esett le nekem, hogy én a csatornának főzök, mert mindenki van szarva. Hát nálam nem fogsz a csatornába főzni, mert ki vagy baszva, te kurva! Nem, én mondok fel, elegem van. Majd a vasútnál ott megbecsülnek. Hol van a kijárat? A seggeden egy szép lyuk. Az igazit keresem. Mondom, ott van a seggeden. De én nem arra gondoltam. Na jó, ne játsszuk, hol van a kijárat? Eddig hol mentél ki, idióta? Nem tudom. Megmutassam! Mutasd meg. Akkor told le a gatyád!